1983-ba középiskolába, a Villamos Energiaipari Szakközépiskolában Ütek 15-be jártam, és ott egy HT 1080Z iskola számítógép formájába sikerült barátságot kötnöm a számítástechnikával. Matek tanáromat meg kell említsem, Gácser Jánosnak hívták, és ő vele és az ő segítségével ismerkedtem meg a számítógépekkel. A Basichez hülye voltam, meg nem is szerettem, egyből a gépi kóddal kezdtem foglalkozni. Igazából ez pusztán önképzés útján ment. Az E80-ról jelent meg sorozat valamely akkori ilyen ötlet, vagy mi nevezetű újságban. Onnan volt leírás, de lehetett azt hiszem műszaki irodalomból utána nézni ennek a processzoroknak az utasítás készletére, és az E80-nak a HT1080 azért egyébként is volt valami irodalom. Arra emlékszek, igazán legbetegebb vágyabb volt a Galaxy nevezetű játékot végigjátszani, még ma is emlékszek, SIS 2256-3 volt az indító száma neki, és bírtam végigjátszani, átfordítani a számlálóját, mert nagyon szerettem volna, de ez csak azért, mert előtte örök életet tudtam rá csinálni. És ez volt a legfőbb motiváció az elsőnél. Az ATI 1080Z-vel kezdődött, és utána elkezdtem vágyakozni a számítógépre, és akkoriban az osztálytársaim egyik ZX Spectrumot kapott, a másik ZX81-et, és persze én 64-esre vágytam. Aztán anyámék nagy nehezen kiszenvedték a 64-est, és akkor elkezdtünk a programokat nézegetni, mert béna voltam. Egyszerűen béna voltam, és nem ment a játék. Egyrésztről meg fekete-fehér tévém volt, és az Azték játékban a guruló, a piranyák a vízben az egyáltalán nem látszódott, és át kellett pókolni, hogy más színű legyen, és ezt megkeresni benne. Ilyen és ehhez hasonló problémák, a játszhatatlanul nehéz Young Grey játékoknak az örök életcsinálása. Igazából ez fogott meg az egészbe, és ezért ebbe az irányba indultam el, meg a nehézségek. Csak kazettám volt, később egy Fastload, egy Epix Fastload klón, és abban monitor, és ezzel küzdöttem, keresgettem, próbálkoztam megérteni a programokat. Ennyi. Csak magánimport útján igazából az, hogy valaki bemenjen a Novotrade-be, végtelen pénzért megvegyen egy 64-est, annyira nem voltam. Van 2 testvérem még rajton kívül, és nem vetette föl a pénz az anyámékat. Ők magánimport, egy külföldi út során megkoplalták a 64-esnek az árát, és hazahozták. Flopira már nem jutott. Egy hónapig rajta volt a Gergely utcának a pecsétje, aztán egy év után befizettük a vámot, és akkor le lehetett venni, és akkor végre dolgoztuk. A mai napig őrzöm az első számológépemet. Ilyen játékprogramokat megszerezni igazából az adathordozók fizikai volt, amiatt igazából csak másolás útján lehetett, tehát az, hogy netről, akkor még nem volt net egyáltalán. Az első ilyen hely, ami közismert volt, a Balzak 35, mint csak Kisbüdösnek hívtam, lent a Novotrade-nek a pinyójába, és ott igazából állandóan ment a másolás cserélgetés, és így. A másik forrás meg a baráti társaságnál otthon lakáson keresztül, és akkor ott próbálkoztunk ez a 2 forrása lehetett. A kazettázás egyébként is egy lassú mutatvány, a lemezes az gyorsabb, de igazából nekem csak kazettám volt. A Novotrade-nél lehetett, de végtelen pénzért, meg olyan igénytelen hülye játékokat, mint a Sisó, meg ezek, ami ilyen hülye kacsás, de ez ki a fenének kellett ilyen. Tehát ez teljesen tehát abszolút nem volt jó, normális játék. Tehát ami meg ilyesmi volt, azt meg csak feltörtett. Tehát a műsoros kazettát nem lehetett, egy jó 2 kazettással le lehetett másolni, ezzel nincsen gond. A lemezt is le lehetett másolni, de az nem mindig volt elérhető, meg nekem nem volt lemezem. Én nagyon széles ilyen kis rést láttam meg azzal, hogy meglévő lemezes játékokat kazettásítani, tehát mit tudom én, tömöríteni és betölthetővé tenni. Akkoriban terjedtek olyan gyorsító programok el, aminek a betöltője csak a kazetta fejlécben volt benne, és akkor nem kellett előtte betölteni a turbó programot, és szépen magától betöltötte. Ilyen és ehhez hasonló
módon cserélhetővé lett téve játék, ilyeneket csináltunk a haverjaimmal, és akkor osztogattuk. Én személyesen 86-ba volt a Frankie a kedvencem. Tehát nagyon bele voltam kattanva a játékba, meg a Dynamic Duo féle föltörés az rossz is volt. Amikor oda ment az ember a repülő képhez, a konyhába, a falon, megérintette, úgy kékre fagyott az egész annak rendje és módja szerint. És akkor azt sikerült megszerezni műsoros kazettán, és akkor a V barátomnál ezt gyakorlatilag egy egész nap, tehát reggeltől másnap reggelig szépen kinyitottuk, és kész. Igen. Ez adódott, tehát voltak bosszantó dolgok. Rupert and the Ice Castle, 1024 élet kevés volt hozzá. Azért tudom, hogy 1024, mert ahogy az életszámláló mindenféle karaktereken keresztül átfordulás után szépen körbe, 4-szer járt körbe, az 4x256 körbefordulás, 1024 élet kevés volt a végigjátszáshoz. És mire végigjátszottuk, elfogyott az ennyi élet. És ilyen játszhatatlan játékoknál a sikerélmény eléréséhez csak az eszét tudja használni az ember, meg a képességeit. És így kiokosodtunk abból, hogy megkeresni bármit is. És persze, amikor megjelentek a törőkártyákkal feltört programok, ISEPIC és társai, akkor abban aztán tényleg különösen nehéz volt megkeresni bármit is, mert hozzá se tudott nyúlni az ember, mert azonnal elindult. Tehát szépen betöltötte magát, és már ment is a játék. És nem lehetett hozzányúlni. És akkor valahogy mégiscsak örök életet kellett keresni. Általában ez úgy történik, hogy rezetel egyet az ember, jó eséllyel fölteszi, hogy nem a képernyőbe, és nem a CBM 80 helyén volt az életszámról, ez minimális terület az egészhez képest, ennek matematikai esélye van szinte csak, és akkor megpróbálja valamilyen úton, módon megkeresni az életszámlálót. Tehát mit tudom én, hogyha 3 élete van az embernek, akkor összes LD a hashmark 03-at, azt hiszem A903 a kódja, szépen végig nézi a programba, és megnézi, és talán elkezdi átírogatni, itt tudom én, 1-től 10-ig az első 10-et, és hogyha 1 élettel indul be, akkor az első volt. Ha 5 élettel indul be, akkor az 5. volt a találati listán az, így az ember gyorsabban tudja, meg nem egyenként próbálkozik, mint az amatőr, hanem így. És akkor ilyen értelmes próbálkozásokkal pikpak keletkezett örök élet, amikor megvolt már, és nem tudta elindítani az ember, mert akkor még meg kellett keresni az eredeti játékban, és diszken átírni magának a kódot, és akkor utána megnézni, hogy beindul-e. És hogy vagy befagyott, vagy beindult, és hogyha igen, akkor örültünk. És utána olyan játékok, ahol nem volt élete az embernek, hanem mit tudom én, valami végtelen ilyen energia pukkadt le, meg ilyes, tök megkereshetetlen, az persze ennek kemény dió volt, de ott utána jöttek a kimentett játékoknak, Elite 64 például, ott egy ilyen életenergia csík volt, ami lepukkadt, ott a kommanderek kiszévelésének és a checksummának a kiszámolásával a elpusztított hadihajók számát kellett fölnövelni, és akkor egyből magas rangú lett. Persze a küldetésekről lecsúszott az ember, de ha ügyes volt, akkor azokat is meg lehetett csinálni. Ennyi, megkapta ugyanúgy az küldetéseket. Érdeklődésből később lett. Önös érdek az anyagi érdek. Az anyagi motiváció. Az, hogy ebből hogy lehetne pénzt facsarni, az én fejemben nagyon hamar megfordult, de nem lehetett. Tehát vegyük észre, hogy abban a korban, aki szar kazettája volt csak, és az volt, hogy floppyról kazettára cserélt, maximum csere alap és hírnév. Én abban az időben utána, amikor ez ki lehetett volna teljesedni, akkor el kellett kezdjek dolgozni, utána meg elvittek katonának. Tehát kiesett az életemből az, amikor ebből már pörgő bizniszt, lehetett bizniszt csinálni a fastloadok csinálásából. Urbán István a rádiótechnikában rosszul közzétette a kódját, hogy be lehessen gépelni, persze szar, Plofi cartridge, vagy mit tudom én, milyen hülye néven. Tehát ő is próbálkozott, életemben eladtam 20 darabot belőle, 1000-esért, jó volt, jó kis pénz volt, de ebből aztán nem lehetett meggazdagodni. És szemmel látható volt, hallottuk a történeteket, a fejlesztők, a ki nem fizetett munkák, meg ilyesmi, hogy ebből, ha csapatba csinálja az ember, akkor hosszú távon nem,
Tehát nem dobja azt, amit vár tőle az ember. Ha rövid távon, akkor esetleg első 2-3 nagy hús beesik, aztán utána langymeleg víz, és csak a követelőzés, és a határidők, és a szétgebedés, és elgondolkodik az ember ilyenkor. Én elmentem tanulni, hagytam faszba a C64-et, vittem magammal, akkor már Amigát sikerült azért összegurítanom, és amikor rájöttem arra, hogy az Amigára írt programok aritmetikája olyan végtelen pontatlan a paszkálja neki, hogy ami PC-n normális eredményt adott egyetemi házi feladatnál kidolgozás számításra, az Amiga Pascalon lefuttatva egy nagy határszar lett akkor gyakorlatilag, akkor azt is félbehagytam, és akkor kezd az ember olyan területet keresni, ahol az a tudása, ami előtte 4-5 év alatt megalapozódott, tehát hogy a szénakazabba megtalálja a tűt, mert Amigán azért a fél megabyte vagy az 1 megabyte azért már elég nagy szénakazal volt, és abba egy MOV-Q az 2 byte, ami az örök életén kis számoknak a fixen betárolt alakja, ez az utasítás, az 2 byte, elég kis tű a nagy szénakazalba, és ennek a megkeresésnek képes, és kitalálni, hogy akkor ebből mit lehetne pénzt facsarni. Ez már a következő történet. Ebből ez igazából csak megalapozta az egészet, anyagot, muníciót adott a későbbiekhez. Ahány hülye sűrítő programmal összetömörítenek egy tárgykódot, ugye, annyiféleképpen tömörödik össze. Abban van a széttömörített kódban van egy LDA05, amit meg kell keresni, 5 élet. De hogy az illető feltört verzióban, az illető cruncherrel hova tömörödik be, meg hogy hány demót, meg miért pakoltak eléje, azt nem tudod. Magyarán szólva, hiába csináltál meg egy örök életet arra, hogy mit tudom, az egyik feltörésben, tudod, hogy a szétexpandált memóriában, tudom én, 8000-en van az életszámláló, teljesen mindegy, mert ahány feltörés, annyi összetömörítés, és annyiszor, amikor be tudja írni az ember a pókot, akkor még össze van tömörítve a program nyilvánvalóan, és ebből nem lehet meggazdagodni, nem lehet eladni. Hiába jelent meg újságban 28 millió pók, azt csak a nagyon lámák próbálkoztak beütni, mert úgy sem működik. Tehát az meg régen volt, mint az Azték, hogy szétexpandált program volt a memóriában, és akkor arra tényleg működött az örök élet. Arra lehetett. Annak semmi értelme, hogy az ember kirakja a nevét, és csak azért, hogy más lássa, mert az nem hoz a konyhára. Esetleg saját maga ellen csinál az ember bizonyítékot. Tehát arra nincs szükség. Tehát ez nem az én világom volt. Sose. Csináltam egyszer egy programot, ami képernyővel betöltött kazettáról, az egyik cimborám, ide is mondom, Panda Mester, csak nem loptam én el belőle sokat, csak a megszakító rendszerét. Na hát kazettáról való töltésnél pont az a lényeg, abba volt a vitamin, az összes többi az egyszerűen nem számított. És ezért teljesen értelmetlen volt bármit is csinálni, mert láttam, hogy milyen törőeszközök vannak, és úgy is kipukkasztják. Tehát itt ennek semmi értelme. Nem is, ezért is ez megmaradt tényleg szórakozás és tanulás, gyakorlatilag körömpróbálgatás szintjén az egész. Igen. Az első nehezebb feladat azok olyan, a különböző kártyák, ISEPIC-nek például a felrajzolása, megfejtése, meg a Frasernek a megfejtése, meg kirajzolása, az már az egy béla nehézségű feladat volt, azt megérte csinálni, mert csinál belőle az ember egy jó adagot, és talán elkezdi terjeszteni, elad belőle, és akkor örül és kész. Tehát ez teljesen jó. És én ilyeneket csináltam. A tudást azt a játékokon találta meg az ember, és mai napig mondom, hogy a C64-es iskola az minden későbbi, utána következő összes elképzelhető trükköt bevetette. Tehát tényleg tökös emberek csinálták, és aki azon kiagyasodott, az utána annak nem volt ellenfél. Én magam részéről utána elkezdtem keresni a mikrokontrollereket. Na most volt az első történet, a telefonkártya.
Hát a telefonkártyát, az első telefonkártyát, amit láttam megcsinálva, abban volt egy gál, egy statikus RAM, meg egy PROM. Egy viszonylag egyszerű kreatúra volt, és leemulálta az égetős telefonkártyát, a resetkor átmásolta a RAM-ba a PROM tartalmát, és utána ott pukkadt lefelé rajta az egység. Az után következő telefonkártya az már 84-es PIK-be volt megírva, nem tudom, ki írta meg, de nagyon szerencsétlen választás volt a mikrokontroller, mert 16C84-es PIK volt, és az utólag közismert lett, hogy azt nagyon egyszerű föltörni. És a 84-es PIK-ből utána a program kiesett, és utána bárki tudott csinálni telefonkártyát. Az nagyon hamar elterjedt, és nagyon széles körbe. Közismert volt, hogy a műegyetemi előtt az a 4 telefonfülke, azt a MATÁV figyeli, de ott próbálkoztak állandóan, mert az a telefonfülke abba később érzékelőt tettek, hogy a nyákot észrevegye, hogyha valami fóliázás van benne. Aztán a telefonkártyának a technológiája nagyon hamar oda került, hogy szinte tökéletes telefonkártyákat lehetett csinálni, egészen addig, amíg a telefonkártyát nagyon sokan kezdték el gyártani. Tehát a telefonkártyával a legnagyobb gond az volt, hogy a 84-es PIK az nagyon vastag volt, ezért azt el kellett csiszolni ahhoz, hogy beférjen a helyére, és ez nehéz volt, és tönkre, macerás volt igazából. A telefonkártya után megint szétnéz az ember, hogy mi a bánatot lehet kezdeni. Hol van itt a pénz? Hát a pénz a rádiótelefonokban volt. A 93-as évben már az összes Magyarországon forgalmazott 450-es rádiótelefonra volt valamilyen örökélet, amivel más számlájára lehetett telefonálni. Általában úgy működtek, hogy telefon memóriájába valamelyik kitüntetett memóriarekeszbe kellett belerakni a számot. Aztán később volt olyan, hogy ennek az volt a baj ennek a telefonnak, hogy itt a program át volt írva, és aki egy kicsit is szofisztikáltabb másoló képességet, tehát volt egy EPROM égetője rendelkezett, az lemásolta, és utána ő is kis bizniszt csinált belőle. Aztán később csináltak olyat, hogy egy PIK írta bele egy i4ZC memóriába a telefonszámot, de ez is forró kezdett lenni. 94 május 1-jel hozták, azt hiszem, a törvényt erre, hogy ez már így számítógépes csalás és tényállás, és igazából akkortól kezdve már el kellett kezdeni gondolkozni, hogy ennek minden jónak és minden rossznak egyszer vége lesz. Az vége is lett. Volt nekem egy barátom, aki nem annyira volt barátom, és én 450-es telefonokat csináltam meg. Én ebből ezzel foglalkoztam. És a 450-es telefonokkal örök életet csináltam, más számára lehetett telefonálni. Csepi az hozta a telefonokat, én megcsináltam, utána vitte és adta el. Ő hozta fel a rendőröket, hogy a saját bőrét mentse, mert megbukott a telefonnal, a Tikó kútnál Kecskemét mellett elkapták. A számítógép először is nagyon kevés embernek volt. Azok közül is nagyon kevesen szerették a számítógépet és értették. De egyáltalán nem tartom szürkének azt az időszakot. Igazából akkor nagyon nagy élet volt az a rend. Én szerintem az a rendszerváltás előtti pezsgés az rohadtul nem szürke volt. Rohadtul nem szürke volt. Én így emlékszek rá legalábbis vissza. A számítógép abszolút meghatározó volt, illetve kényszer okán meghatározó. Anyámék villamosipari iskolába, hogy szakmája legyen a gyereknek, irattak. Véget kerültem, én gimnáziumba akartam menni magamtól végig is. És engem a vegyészet érdekelt. És a számítógép az nagyon, nagyon új volt, nagyon kevesen értettek hozzá, és nagyon nagy lehetőség volt a kiugrásra, a kiemelkedésre. Ugyanakkor a számítástechnikának a kommerciális területe nagyon hamar a fiatalok körébe a kitörés miatt
tehát kitörési lehetőségként nagyon nagy éles verseny is keletkezett, tehát nagyon jónak kellett lenni, és nagyon speciális szakterületet, szegmenst kellett megcélozni ahhoz, hogy ebből ez jó legyen. Ha az ember fejlesztőnek és játékprogramoknak állt, akkor a kicsinsége rejtette a végzetét magába. Tehát egy ember, vagy egy kis csapat évek alatt csinált meg egy nagy játékot, és amire megcsinált, addigra a határidő, minden határidő eltelt, és igazából akkor a végén lévő nagy pénz, az ha szétkenjük arra az időszak, akkor nem is volt olyan rohadt nagy pénz. Tehát abszolút rabszolgamunka. Én azt gondolom, hogy ez egy jó elindítás volt, de az a bölcs döntés, hogy az első egyetem után 2002-ben, amikor igazából lehiggadtak, már én is 31 néhány éves voltam, és lehiggadtabb fejjel, akkor beiratkoztam a vegyészmérnökire, az egy nagyon jó döntés volt. És a tanulás. Tehát akkorra értem el azt, hogy igazából, hogy mondjam, tényleg lehiggadtam. Benőtt a fejem lágya, úgymond. És ennyi. Igen. Azóta mikrokontrollereket programozok, amit lehet egyedül is csinálni. Teljesen más irányt vett az életem. Olyan területre kerültem, illetve egy haverom mondta, hogy a V-barátomat hívták volna egy frissen kezdő pénznyerő automatákat programozó céghez, de ő ugyanilyen témában egy másik cégnél dolgozott, és ő nem mehetett, és maga helyett ajánlott be. És ott dolgoztam 95-től 98-ig, ha jól emlékszek. Aztán utána ott akkor időközben sok más nyerőgépest és nyerőgépekkel foglalkozó vállalkozást megismertem, és onnantól kezdve magánpraxis, és nekik írtam a programokat, és csináltam, amit tudtam. És ez teljesen jó volt, amíg be nem tiltották a nyerőgépet, azóta meg külföldre. Csak külföldre dolgozok. Nekem 95 szeptemberétől vége a történetnek, tehát igazából azért én megkaptam az elrettentő 40 000 forintos pénzbüntetésemet, majd utána az ítélettel egy időben előzetes mentesítésemet a büntetett előélettől, azóta jó állampolgárként behúz fülfark, és nem szól, nem beszél. Pont. Az a korosztály, aki abban spíler, az a kész műszaki értelmiség, aki kereste a helyét. Aki a 90-es években játékfejlesztő lett, és fejlesztőiparágban dolgozott, az akkori fiatalság, aki szintén az én korosztályom, azt elvitték katonának, meg minden, meg tanulni kellett. Tehát a második generáció, a 90-es évek generációja, aki Amigán kezdte, azok nem a műszaki értelmiség keresztmetszete. Tehát keresztmetszete, nem is keresztmetszete, a keresztmetszet magja. Tudja, a keresztmetszet magja az, amit hogyha megnyomunk, akkor nem billen föl a tégla. A téglának a szélét nyomja, akkor fölágaskodik. Ha magban nyom, akkor nem. Ezért. Na, az nem a műszaki értelmiség keresztmetszet magja. Én valahogy szerettem volna magamat odavalónak érezni. Mindig akartam normális mérnök lenni, de az elején azért nem jött össze, mert kellett a pénz, mert az ember azért szeretne pénzt szerezni az életben. Szeretne fiatalként meg különösen hamar szeretne pénzt szerezni, és így ebbe a tevékenységben marginalizálódik az ember. Kiszorul a perifériára, ha aki az ördöggel köt üzletet, az kiszorul. És ez, sajnos ez. És aztán próbáltam normális lenni. Elvégeztem a vegyészmérnököt is. Nappalin, munka mellett. Ami világizletemben szerettem volna lenni. Ide térek vissza, amit anyámékról mondtam, hogy ők középiskolába és villamosiskolába irattak. Én gimnáziumba szerettem volna menni, és vegyész akartam lenni. Rohadtul nem számítógépes ember. Azt ez dobta a gép. A szocializmusnak a legnagyobb bűne a kontraszelekció volt. Én azt gondolom, hogy az, aki tudott gondolkodni, azt a fölötte lévő kontraszelektált vezetői réteg elnyomta, elfojtotta, gyakorlatilag ezért jutottunk oda, ahova. Jó lett volna az, hogyha tényleg az embereket, azt a csomó fiatal műszaki értéket, akit láttam a filmjeiben, ha azokat tényleg valamiféle
értelmes piaci rendszer. Persze az nem volt Magyarországon, azt ki kellett volna még alakítani. Értelmes munkát, kreatív munkát lehetett volna kiadni. A Magyarországon olyan szilíciumvölgy lenne, hogy amint ide Lacháza. Tehát tényleg borzasztóan, mert tényleg volt egy csomó fiatal ember, aki nem tudott mit csinálni az agyával, és csinálta, ami jutott, és próbált előre jutni és érvényesülni. Nem tartom magam bűnözőnek. Tényleg nem tartom magam bűnözőnek. Egyszerűen túlélni igyekeztem abba a világba, amikor a 50 fölötti embereket kirúgták a munkahelyükről, tömegével voltak, Lánchíd 2000, stb. Tehát amikor 30% volt az infláció, amikor a kacsameséket megszakították, borzasztó. Tehát tényleg már kijön belőlem az indulat ebbe, és csak azt tudom mondani, hogy a kontraszelekció, ami a Magyarországon sajnos még most is nagyon nagy szempont sok vállalkozásnál, hogy tényleg a fiatal, értelmes mérnökök, azoknak, akik tényleg akarják is valamire vinni és motiváltak, azoknak egy határral odébb kell menni, és olyan helyre kell menni, ami nem Magyarország, és ez rohadt nagy baj. Ezen kéne inkább változtatni. Az, amit akkoriban csináltak, és ráadásul elvették az életemből azt a 2 évet, a 2 év hülye katonasággal. Most más kérdés, érti? Értelmes ember azt csinálta, mint én, hogy amikor volt lehetőségén, én érettségiztem szín kettesre, tehát borzasztóan rossz bizonyítványom volt. Újra tanultam a matekot és a fizikát, és elmentem fölvételizni, és fölvettek, és így 2 hónappal korábban szereltem le, és mentem egyetemre. Igazából meg világéletemben próbáltam kreatív módon a szarból is kaját csinálni. Tehát a citromot dob az élet, csinálj belőle limonádét alapon. Igazából a honvédségnél elpazarolt időt, amikor nem lehetett pénzt csinálni, akkor tanulás. És végül is ebben igazuk volt az összes tanáromnak, hogy tanulni azért mindig kell. És az sosem gond. Tehát ez. De a műszaki értelmiség, el kell mondjam ezt is, még egy mondatot még engedjen meg a jelenre, hogy ami most megy, ez a duális képzés, ez olyan végtelen merénylet a gondolkodó értelmes műszaki értelmiséggel szembe, hogy azt föl se lehet fogni. Hogy ráképeznek egy multi, vagy egy tetszőleges gyártó technológiájára és informatikai hátterére ráképeznek egy műszaki szakembert, aki ténylegesen el tudja végezni azt a félmérnöki tevékenységet, ott egy cserélhető dominója lesz az épületnek, és amikor váltania kéne, akkor ott áll megfürödve. Hát ezt én nem nevezem diplomás műszaki értelmiségnek. A diplomás embereket a műegyetemen képzik, és 5 évig. Tehát az a legkevesebb. A bokorugró iskolákról tényleg borzasztó rossz véleményem van. Ez a tendencia, ami ezt favorizálja a gyáripar részéről, hogy azt mondjuk, hogy diplomás ember az, aki egy ilyen bokorugró után képes úgymond mérnöki feladatot, részfeladatot elvégezni, az nem, szerintem egyáltalán nem mérnök, és az önbecsapás. Amikor az a telefon megcsörrent a szobánkba, illetve a szobámból hívtam föl kintet, akkor éreztem a történelem kerekét, ami ott megfordult a szobában. Amikor föltörtük Magyarországon azt a telefonrendszert, erről ítélet van. Azt én csináltam, ezt vállalom most is, így bele a face-to-face, mert akkor megfordult a szobámba a történelem kereke. Ennyi. És ez kurva jó volt ez a pillanat. Azért tényleg érdemes volt végigcsinálni.